Ezt meg ilyesmi. A kamerát azt ide teszem. Megpakolom mindent. Hoppá, paper. Éppen csak a kamera az ne. Éppen megyek a boltba kenyérre. Ez nagyon jó. Hát itt kinyitom a kaput. De basszam magam. És ide jut. De basszam. Felülök. Elteszem az elhőt. Most csinálunk egy videót. Na, akkor gyerünk kenyérre. Ha már szóltak, akkor megyek is. Ja, Isten. Hát akkor megyünk is. Hát ez nem jó. Vagy látjátok a tájt. Látjátok mindent. Eddig is láttok. Most nagyon sok sikert kívánok. Még basszuk. Azt hittem, hogy törölnek. Hú, van meg. Neki mentem a kőnek. Ez nem jó. Neki mentem egy kibaszott kőnek. Ez nem jó. Sajnálos közhelyesség. De pattog ez. Skúlos. Hát akkor ide be is állunk. Jó, van meg. Jó, hogy be is állunk. Azt hát, na most végeztem. Nem volt sok múlva, most késztem a videót. De jó kis utunk lesz. Van ott is kívazítjuk. És akkor megyünk is. Meg is jöttünk. Szia Brutus, itt a finom kenyér. Jaj, ez a kamera. Most jöttünk. Múlnak telnek az idők.